Nekem tetszett az, hogy én nagy király vagyok. Köszöntöm a nézőket, Kadarkai Endre vagyok. Ez itt az Arckép, és eheti vendégünk a magyar sport egyik legnagyobb hőse. Kevés olyan magyar sportoló van, akinek teljesítménye világviszonylatban is számottevő. Ő korszakos egyéniség a vízilabdának, mindent elért, amit ebben a sportágban el lehet érni. Olimpiai, világ és Európa bajnok összesen 54 döntőt játszott. Ráadásul Kemény Dénes sikerekkel kikövezett korszakát követően úgy vette át a férfi vízilabda válogatott szövetségi kapitányi posztját, hogy rögtön a trónra ülhetett fel. 2013-ban élete első világversenyen, amikor edzőként ülhetett a kispadon, világbajnok lett a válogatott. Most az egyik volt csapattársának éttermében fogunk beszélgetni Benedek Tiborral. Valaki azt mondta rólad, hogy te munka- és családmániás vagy. Ezt aláírod? Igen. Igen, mind a kettő nagyon fontos része az életemnek, de hát azért az emberek nagy része szerintem ilyen, főleg a családos emberek, hogy dolgoznak, és amikor szabad idejük van, akkor a legtöbb időt a családjukkal töltik. De inkább a hangsúly szerintem mindkét esetben a mánián van. Hogy te ilyen mániákosan csinálod ezeket, nem? Tehát szenvedéllyel. Hát, szenvedéllyel, igen. Mindig hittem abba, hogy valamit csak szenvedéllyel érdemes csinálni. Általános iskolában egyszer volt egy dolgozat, amikor megfogalmaztam, hogy nagyon szorgalmas vagyok abban, amit szeretek. És akkor az irodalom tanár piros aláírta, hogy ne csak abban legyél szorgalmas, amit szeretsz. De hát eltelt egy 30 év azóta, és még mindig azt gondolom, hogy én abban tudok szorgalmas lenni, amit valóban szeretek. És miért nem tudsz abba, amihez mondjuk csak félszívvel ragaszkodsz? Azt elengedem. Vannak bizonyos dolgok, amikhez mindig visszatérek, azok úgy megmaradnak az egész életem során. Ezek pici dolgok is lehetnek, akár egy étkezési szokás, akár pici hobbik, de azokhoz mindig visszatérek, tehát állandóak. De amiket meg nem érdekelnek, azokat nem tudom komolyan menni. És mi kell ahhoz, hogy lendületbe jöjj? Olyan értelemben, hogy azt mondta, hogy no, ehhez aztán igazán ezerszárral fogok kötődni, és ezt 1000%-on csinálom. Hát a vízilabda mindig az volt, gyerekkorom óta ebben nőttem bele. Volt bennem egy ilyen, mindenki megkérdezte, hogy színész akarok-e lenni a apukám meg a nagyapám miatt, és volt bennem egy olyan fajta tiltakozás, hogy hát nem látjátok, hogy én vízilabdázó akarok lenni? Hát ilyen nappal úszodában vagyok. És az egy idő után már látta mindenki, hogy amikor van egy gyerek a vízben, mondjuk vasárnap délután, az biztos, hogy én vagyok. És ezt annyiszor hallom mai napig is, hogy benéztek a Komjádi ablakán kívülről, és egyedül ott lőttem az úszodába a vízben. A tiltakozás az mit táplálta a színészet irányába? Pont ez? Tehát, hogy ilyen nagy ősök árnyékában úgy voltál vele, hogy középszerűen nem érdemes csinálni? Magyarul azt érezted, hogy nem lehetsz benne annyira jó, mint mondjuk édesapád vagy a nagyapád? Bele se gondoltam ebbe, hogy én jó színész lehetek-e vagy sem, mert nem, meg se fordult a fejembe. Imádtam a színházat, rengeteget jártam színházban, nagyon-nagyon sokszor, hogy láttam ugyanazt a darabot, akár 20-25-ször is megnéztem. De mégse fordult meg soha a fejembe, hogy színész legyek. Exhibicionizmus nem volt benned? Nem, egyszer elvitt apukám egy rádió műsorba, hogy olvassak föl egy gyerekdarabot, és utána mondták, hogy köszönjük, nem olvasol elég jól, de azért a könyvet megkapod. Úgyhogy itt kimerült a gyerekkarrierem. És aztán később se, bár amikor a Szabadság Szerelem című filmet forgattuk, és én voltam benne a színészeknek az edzője, meg a vízilabdás jeleneteknek a megalkotója, Fodor Raimunddal együtt. Akkor úgy felmerült bennem, hogy milyen jó lenne, hiszen egy
sok csapattársam szerepelt a filmben. Milyen jó lenne, hogyha én is kapnék benne egy pici szerepet, akár még ha nem is látszom, de az arcom, de legalább ott vagyok, de aztán a Goda Kriszt azt mondta, hogy inkább ne. Nem indokolta meg, hogy miért? Nem szeretett volna megbántani. De állítólag azért valami, nem pejoratív értelemben értve a szót, ripacsvér azért lehetett benned, mert állítólag a 20-valahanyadik általad látott Hippolyte előadáson te felkiabáltál a színpadra, és előre énekelted a dalokat, amit énekeltek. Ehhez azért kell valami szereplési vágy, nem? Van bennem azért szereplési vágy. Nyilván egy picit azért a sport hasonlít a színházhoz, hiszen a közönségnek játszunk. El kell adni a bírónak bizonyos helyzeteket, hogy ez mondjuk egy kiállítás befújjon, vagy akár edzőként is azért van valami kis színészi igény ott a medence partján, de azért sokszor sokkal jobban visszafogom magam. Nyilván ez azért is van, mert az ismertség miatt azért az emberek kialakítanak egy képet egy olimpiai bajnokról, és bármennyire is próbálok ennek nem megfelelni mindig, azért az évek során, tehát az, hogy én itt kivetkőzzek magamból, és ugráljak a civil életben, azt nem tudom megcsinálni. De valahogy vérmérsékleted ellenvaló is lenne, nem? Nem az a típus vagy. Nagyon sokat alakít az ember magán a gyerek korához képest, akár az elvárásoknak, ahogy így folyamatosan nő fel, meg kell felelni, aztán ez az olimpiai bajnoki cím is mindig egy ilyen plusz elvárást jelent, aztán ahogy idősödik a korának is, meg kell felelni, tehát hogy ezek szerintem így változnak. Kontrollálod magad is ilyen értelemben? Kontrollálom magam, igen, sokszor. Tudsz mondani egy példát, hogy mi az, amit mondjuk kedved szerint megtennél, és tudok titkot tartani. Tehát kettőnk közt marad. Te igen, de a kamera nem. Viszont úgy vagy vele, hogy egy háromszoros olimpiai bajnok ember esetében ez már nem biztos, hogy belefér. Hát szerintem nagyon sok minden van ilyen. Ha már egy még játékos voltam, és hogyha mondjuk egy cigarettával ültem volna a kezembe valahol, akkor biztos, hogy nagy felháborodást keltettem volna, mert nem illik bele a képbe, hogy egy sportoló dohányozon. Ennek ellenére nagyon sok sportoló dohányzik. Ilyenkor te a szóvá teszed? Tudok olyan háromszoros olimpiai bajnok csapattársadról, akit én láttam dohányozni. Ilyenkor te csapatkapitányként például szóvá tetted, hogy ezt ne csináld? Volt, hogy szóvá tettem, inkább a fiatalok felé, tehát a velem egy korosztályok, akikkel együtt nőttem fel, ott azért ezekben nem szóltam én bele játékosként, amikor fiatal játékos láttam dohányozni, azért szóltam, igen. Ők ezt elfogadták mindig, tehát neked volt akkora tekintélyed, hogy hát kénytelenek voltak, igen. A kénytelenek voltak alatt mit értsünk? Tehát, hogy úgy jártál el, hogy ott nem volt lehetőség ellenvéleményt megfogalmazni? Igen, azért szoktam úgy véleményt megfogalmazni, hogy ott ne legyen kétség, hogy ezt komolyan gondolom. De általában mindent komolyan gondolsz, ugye? Tehát, ha te azt mondod, hogy igen, az igen, és ha nem, az nem. Hát, ez sem biztos, hogy mindig így van, de azért szeretem határozottan megmondani, hogy fekete-fehér, vagy fehér. Tehát, hogyha megkérdezik, hogy vizet kérek-e, vagy kólát az ebéd mellé, akkor nem mondom azt, hogy mindegy, hanem akkor eldöntöm, hogy a kettő közül melyiket kérem, az biztos. Szerinted téged a határozottságod tett sikeressé, vagy a sikerek tettek határozottá és magabiztossá? Hát ez így együtt épül. Együtt épül a kettő, nem tudom, hogy melyik volt előbb. Az, amikor először Sydneyben olimpiai bajnokok lettünk, az nyilván egy olyan mérföldkő volt, főleg, hogy egy ilyen nagyon nehéz időszak volt a dopingeltiltásom, és abból lábaltam ki egy ilyen sikerrel, az nagyon sok erőt adott, és az aztán utána az a siker az utána végigkövette az egész pályámat játékosként. De úgy hallottam, hogy te 20-22 éves korodban is meglehetősen határozott világlátással és állásfoglalási készséggel jártál el, például az Újpestben. Tehát ott is volt, hogy felszólaltál, és elmondtad, hogy szerinted mit kellene tenni. Ezt a fajta magabiztosságot, vagy nem is tudom mi a jó szó, öntudatot, ezt mi táplálta benned? Hogy nekem valószínű, hogy igazam van.
Nem biztos, hogy feltétlenül az volt a cél, hogy igazán van-e vagy nem, hanem én akkor szólaltam föl, amikor úgy gondoltam, hogy motiválni kell a csapatot, és hiába voltam az egyik legfiatalabb, mivel hogy az egyik legjobb játékos voltam, ezért úgy gondoltam, hogy nekem ehhez van jogom, és egy idő után még volt bizonyos tehetségem is, hogy olyan dolgokat tudjak mondani, amit mondjuk komolyan vesz a csapat így a mérkőzés előtt, és aztán ezt egyre jobban használtam, egyre kevesebbet remektem. Emlékszem még elején, amikor így a csapathoz szóltam, akkor nagyon remegett a hangom, annyira izgultam. Igen. És akkor ez szépen úgy elmúlt, de volt, hogy amikor már elmúlt volna, még akkor is direkt tartottam, mert hogy ez ad még egy plusz feszültséget, amikor így beszélek a csapathoz. Aztán edzőként már ez átalakul egy másfajta stílussá, de azért ezekben még mindig nagyon hiszek, ezekben a beszédekben, amit mondjuk egy csapatot így felpörget, és mindig hittem abban, hogy ha ez jól sikerül, mondjuk a meccs előtti este, akkor az egy fél siker már a másnapi mérkőzéshez. Hát volt olyan játékosod, vagy volt csapattársad, erre konkrétan nem emlékszem, aki a minden héten háborúban előadott Al Pacino motiváló beszédhez hasonlította a te szavaidat, mondván, hogy levágnák a kis súlyukat, ha a beszéd után azt kérnéd tőlük. Ezekre te készülsz, tehát kisakkozod, akár az adott délelőttön is, hogy mit kellene mondani, milyen súlypontokat kell megzenésíteni egy beszéd során, vagy rábízod az ösztönre, és belenézel a szemedbe, és hadd szóljon. Voltak jó beszédeim, és ezt mindig éreztem utána, hogy ez most jól sikerült, vagy nem, mert látom a szemeken. Az nagyon, nagyon jó, nagyon gyorsan lehet látni a visszajelzéseket, hogyha egy ilyen beszéd, egy ilyen fellelkesítő beszéd, és valóban sokat is készültem rá, de soha nem döntöttem előre el pontosan, hogy mit mondjak. Tehát az mindig ilyen vázat építettem, voltak pontok, amikről mindenképpen szerettem volna beszélni, és akkor utána, ahogy elkezdtem beszélni, úgy alakult. Amikor egész életem során előre eldöntöttem túlságosan precízen, hogy mit fogok mondani, azok sose sikerültek jól. Tehát mindig spontaneitásban bíztál ilyen értelemben. Igen. Annyit mesélj el ezekből, amennyi feltétlenül ránk tartozik. Én két történetet emelnék ki. Az egyik az Eindhoveni bronz meccsen volt, ahol lehet, hogy megcsalnak az emlékeim. Az utolsó szünetben te odaléptél volna Kemény Dénes mellé, másodedző voltál, és mondtál, ordítottál torka szakadtadból. Tehát nem is példabeszédet mondtál, hanem ordítottál. Uh-huh. Emlékeim szerint ott mi megfordítottuk a meccset, és bronzérmesek lettünk. Egy ilyen esetben például te mit tudsz mondani 20-30 másodpercben, hogy azok a fiúk onnantól kezdve megtátosodtak? Hát erre így konkrétan nem emlékszem, hogy ott mit mondtam, de azért a meglepetés ereje az mindig fontos. Tehát, hogy például én ott másodegyzőként nem tartottam magam túlságosan fontosnak, és valószínűleg a játékosok sem, és ezért volt nagy hatással, hogy hirtelen mondtam olyat, amire ők nem számítottak. Nyilván az én döntésem most, hogy például Gerendás György mellém került a válogatottba, ebben pontosan ez is benne volt, hogy lenne egy új arc, akitől lehet új dolgot hallani, mert esetleg én már ez alatt a 3 év alatt unalmassá váltam bizonyos helyzetekben, és kell egy új inger. De akkor, amikor még újszerű a történet, akkor azt bemered ismerni a nyilvánosság előtt, hogy ezeknek a nagy része mondjuk színjáték? Tehát annyira te nem vagy ideges, inkább hergelni akarsz. Vagy te akkor tényleg indulatba jössz? Egy ilyen igazi, nagy, hadvezéri, lelkesítő beszéd során? Igen. Én utána azt szét tudnám rombolni a szobámat. Olyan, igen? Igen. Olyan magas az adrenalinom. És ez játékosként is így volt. Tehát én nagyon nyugodtnak látszom, de aztán, amikor ott bent küzdeni kell, akkor nincs határ. Tehát az egy háború olyankor nekem mindig. És ezt így élem meg a parton is, csak nyilván kevesebb aktivitással. Te azt meg tudod nekem fogalmazni egy mondatban, hogy Isten igazából te miért akartál vízilabdázó lenni? És miért ez érdekel téged ilyen hihetetlen nagyon? Egy dolog volt, ami miatt itt ragadtam az úszodával, mert nagyon jól éreztem magam. A közeg miatt? Igen. Eszembe nem jutott még, amikor én elkezdtem vízilabdázni, hogy itt olimpiai bajnoknak kell lenni. Egyszerűen csak jól éreztük magunkat, itt nőttem fel a Komjádiba, bujócskáztunk, gombfociztunk, pingpongoztunk, erről szólt a nyarunk, olyan társakkal, akiket nagyon szerettem,
uszoda után is együtt töltöttünk az időnket, és aztán eltett 4-5 év, és akkor jöttünk csak rá, hogy itt húha, hát ez egy nagyon fontos sport, itt olimpiai bajnokok van, hemzsegnek az uszodában. Emlékszel arra a pillanatra, amikor először fogalmazódott meg benned azt, hogy ez most már több, mint hobbi, hanem életcél? Hát talán még nem, ez nem fogalmazódott bennem meg, de amikor a KSI-val az első bajnokságot megnyertük, és Horkai Györgytől kaptam az aranyérmet, akkor az emlékszem egy fantasztikus érzés volt, és ezt a mai napig emlékszem rá. Úgyhogy én is azóta nagyon örömmel adok át gyerekeknek ilyen érmeket, mert hogyha esetleg egy-egy van, akinek ugyanezt a hatást éri el vele, amit velem ez az aranyérem átadás, akkor már megéri. És ez nem olyan, mint a narkotikum? Tehát, hogy amikor először megérted azt, hogy győztél és fölállsz a dobogóra, akkor onnantól kezdve mindig ezt az érzést keresed? Én azért nagyon sokáig jobban kerestem a saját sikerélményemet. Tehát én fiatal vízilabdásként nekem a gólszerzés az valahol még talán fontosabb is volt, mint a csapat sikere, és aztán csak később alakult ez át. Önző voltál ilyen formán, vagy egocentrikus? Igen, de szerintem ez normális is. Tehát én a saját 17-18-20 éves játékosaimtól sem várom el azt, hogy ők már a 20 évesen átérezzék azt, hogy mit jelent egy csapat, egység, mert először még nagyon fontos az önmegvalósítás, az, hogy ezek a játékosok megtanulják a saját erejüket kezelni. Aztán utána be fognak állni a csapatba, mert rájönnek arra, hogy csak a csapattal tudnak nyerni. De először a játékosnak meg kell élni azt is, hogy milyen önzőnek lenni, milyen leszídva lenni, mert önző voltam, milyen az, amikor érzem azt, hogy én bármikor gól tudok lőni, vagy bárkit le tudok szerelni, de inkább itt azért a magyar vízilabdában inkább a góllövés az, ami az elsődleges a fiatal játékosoknak. Nem, lehet, hogy udvariatlan a kérdés, de te elsősorban tetszelektél a saját nagyságod előtt, mondjuk 96-ig? Tehát, hogy Benedek Tibor régen, nagy király, nagyon jól játszik. Mert nekem az feltűnő volt, azt hiszem, ez erről lehetett is olvasni, aztán, hogy egy elmélyedtem, különösen szembetűnő volt, hogy te rengetegszer voltál gólkirály, ugyanakkor nem nyertetek. Ez egy sokat mondó. Igen, nekem tetszett az, hogy én nagy király vagyok. És milyen volt akkor Benedek Tibor, amikor azt érezte magáról, hogy ő nagy király? Nagyképűsködtél? Hát biztos nagyképűsködtem is, de igazából legyőzhetetlennek éreztem magam. Nagyon, nagyon erősnek, és ez nyilván látszott is rajtam. Aztán meg is kaptam a nagy pofont 99-ben, ami úgy helyre is tette ezt a helyzetet. Ez volt a dopping botrány. Igen. Fejbe kólintott, hogy hello, hát azért én sem vagyok sebezhetetlen és legyőzhetetlen. Abszolút, igen. Ott az teljesen helyre tett. Teljesen helyre tett, hogy akármilyen jó vagyok, egy pillanatot elvehetik tőlem azt, amiben jó vagyok, és abba is hagytam volna a vízilabdát, hogyha értettem volna máshoz, mert annyira igazságtalannak gondoltam ezt. De utána, főleg, hogy nyertünk Sydneybe, én csak köszönhetek ennek a 8 hónapnak, amit eltitva voltam, mert rengeteg dolgot tanultam belőle. Azért mondjuk el, lehet, hogy nem mindenki emlékszik rá, te használtál egy kenőcsöt egy orvosi beavatkozás után, ami tartalmazott olyan adalékanyagot, ami tiltó listán volt. Szteroidot, igen. Szteroidot tartalmazott, erről nem tudtál, és tulajdonképpen téged a FINA, tehát a Nemzetközi Szövetség, és annak fegyelmi bizottsága meghurcolt, azt hiszem 4 döntés született, 4 különböző ítélettel. És volt ott minden, mert először az olaszok adtak 3 hónapot, aztán a FINA adott 2 évet, aztán levitték 15 hónapra, és az utolsó lozani tárgyaláson, ahol eljött az orvos Olaszországból, aki műtött, azután levitték 8-ra. Te akkor mérlegelted azt egyáltalán, vagy az ember csak nyalogatja a sebeit és leginkább küzd, hogy neked ez lebontja, vagy lebonthatja a teljes addig életművedet? Igen, akkor vége volt az életművemnek teljesen abban a pillanatban. Ott, amíg nem lett a 15 hónapból 8 hónap, addig az esélyem se volt arra meg, hogy olimpiára utazhassak, hiszen pont belekerült volna a Sydney olimpia abban az időszakban. Tehát ott úgy éreztem, hogy azért itt valaminek vége van. Hogy értette azt meg? Tehát behúztad a függönyöket, és feküdtél a szobába, és keseregtél?
Hát azért nem. Még edzésre jártam, inkább kiírtam magamból a dühömet. Tulajdonképpen újra kellett építened magad? Vagy ez nagyon erős kifejezés? Állítólag te ott tényleg nagyon padlón voltál, és a poklok poklát jártad be. Nagyon, hát a leg két nagyon, nagyon rossz emlékem van. Az egyik, hogy elmentem egy vitorlásversenyre, és nem engedték, hogy induljak, mert hogy az eltiltásom arra is vonatkozott minden sportágra. A másik pedig, amikor megkérdezték az eltiltásom alatt egy fiatal vízilabdás, hogy ki a kedvenc játékos, és amikor azt mondta, hogy én vagyok, akkor azt mondták, hogy ezt most nem írhatják le. Úgyhogy ez a két dolog, ez azért nem esett túl jól, de hát ezt is meg kell élni, azt gondolom, hogy... Kellenek az ilyenek? Nekem meg kellett. Tehát ha ez nincs, egész más életpályát futsz be, és nem biztos, hogy olimpiai bajnok vagy? Hát ezt így most nem tudom megmondani, de így utólag ez így teljesen jó volt, hogy ez volt. Kiegyenlített dolgokat, ego szintjén mondjuk. Mindenképpen. Tudsz mondani egy példát, aztán nem rúgózok ezen a doppingvédségen tovább, hogy mondjuk eladdig Benedek Tibor, akár a magánéletről is beszélhetünk, hogy járt el egy bizonyos szituációba, és mondjuk a dopingvédség után, vagy a dopingbotrány után, hisz itt védségről nem beszélhetünk, itt csak egy figyelmetlenségről van szó, hogy jár el? Tehát mi a legordítóbb különbség mondjuk a két Benedek Tibor között? Hát egy óriási különbség van, elkezdtem figyelni a társaimra. Addig inkább saját magamra figyeltem, onnantól pedig a társaimra. Azt gondoltam, hogy ők hoztak ki engem a mélyből. Leginkább itt például Varga Zsoltnak óriási szerepe volt, de több társamnak is, több társamtól is kaptam nagyon sokat, ott az olimpia alatt például. És rájöttem arra, hogy egyszerűen mennyire jó egy csapathoz tartozni és egy csapatban lenni. A késésről is emiatt szoktál? Mert általában sokáig késős voltál. Biztos, hogy ez is benne volt, igen. Tehát amikor már figyelsz a csapattársaidra, akkor meg akarod őket tisztelni annyira, hogy nem késel el. Mert az egy csapatban az a tisztelet jele. És eladdig sokat késtél? Tehát ilyen egészen hosszú periódusokra is képes voltál távol maradni? Azért nem, de késtem. És ezt hogy fogadták akkor az edzők, vagy a csapattársaid? Akkor nem volt egy 22 éves Benedek Tibor mentalitásának megfelelő fiú, aki szólt volna, hogy Tibi, hát azért ezt ne. Ahogy te például szóltál volna hasonló esetben. Hát most ezt így nem tudom, nem szóltak rám. Volt, hogy akár más ruhába is mentem, mint amiben kellett volna. Tehát azért volt egy pár olyan ilyen különbség, amit megcsináltam, de én szerintem ez 20-22 évesen még akkor is előfordul, hogyha valaki nem gondolja magát túl sokra, mert egyszerűen figyelmetlen, vagy egy picit még link. Tehát ez korral is jár, ez nem csak a vízilabdával függ össze. Mondtad, hogy kiírtad magadból az akkori történéseket, ugyanakkor ez nem jelent meg. Miért nem adtad ki? Állítólag remekül írsz. Én ezt hallottam. Hát a Csurka Gergő dicsér mindig, de mert neki mutattam meg annak idején, de nem. Hát most már aztán pláne nem adnám ki, mert hát most már annyi vízilabdás könyv jelent meg, hogy most már ez csak egy lenne a sok közül, és most már tényleg egy kicsit ilyen mindent elmondunk erről az időszakról. Minden olimpia után jelent meg könyv, aztán egyénileg is adtak ki könyvet a csapattagjai. De olyat, ami Benedek Tibor szellemi terméke, olyan nem. És szerintem te az a típus vagy, aki ezt szónak abban az értelmében élvezte, hogy pepecselni szavakkal, nem ismerjük egymást annyira, de szerintem te az a típus vagy, aki ezt úgy élvezte. Én ezt nagyon élveztem, csak amikor bizonyos könyvek elkelnek 80 000 példányban, ami a kezemben nem vennék, és közben meg egy értékes könyv nem éri el a 3000-es eladást, akkor azt gondolom, hogy nem ez a pillanat az, amikor könyvet kell kiadni.
pár mondatot azért mesélj róla, tehát ez egy regény lett volna, vagy egy első szám első szemében elmondott vallomás? Hát inkább regény. Inkább regény. Regény, amivel bele volt fűzve a... De egy kicsit kitaláció, kicsit valóság. Egyébként jól elszórakoztam abban az időben, ez egy pluszt adott nekem ott abban a nehéz időszakban. Azért az lett volna a címe, hogy az elefánton nem fog az átok? Igen. Nagyon jó cím. Tehát én egy olvasodnál biztos lenne, ha ezt kiadnád, mert nagyon viszont minden lenni. Este, amikor írtam, megettem egy doboz nutellát. Arra pontosan emlékszem, hogy ez valahogy így hozzátartozott. És nem arról lehet szó, hogy a te hírhedt maximalizmusod okán, lévén, hogy nem gondolod azt, hogy ez annyira kiugróan jó könyv lenne a saját értékrended szerint, ez nincs ellenpróba, nem adtad ki, ezért nem ismered megpróbálni. Magyarul te úgy vagy szinte mindennel, hogy vagy a legjobbak vagyunk abban, amit csinálunk, középszerűben meg van elég. Igen, ez mondjuk az írással pont így van, mert azt gondolom, hogy nem vagyok elég jó ahhoz, hogy írjak, úgyhogy nem is írok. Hát de ha például egy író ember, Csurka Gergő, hogy már ennyiszer említjük őt, megerősíti azt, hogy nagyon jól írsz, akkor milyen fajta visszaigazolás kell, hogy elhidd magadról, hogy jól írsz? Hisz nincs ellenpróba, tehát nem adtad ki. Hány embernek mutattad? Hát az ellenpróba az, hogy szoktam azért jó könyveket olvasni, és látom, hogy egy jó író, hogy ír. Jó, de ez egy első kötetes szerzőtől nem várható az, hogy márai 10. könyvével összehasonlítási alapot hát, képezzen. Hát én nem is fogok írni. Amíg nem tudok olyat írni, mint márai. Úgyhogy nem fogok írni. Egyébként azóta se írsz? Tehát ott azt elengedted, és az írás ilyes formán távol van tőled. Igen. Nem írod. A maximalizmusodról azért beszéljünk egy picit, mert az legendásan nagy. Az például mit táplálja? És a vasakaratot. Mert hát elképesztő történetek terjengenek rólad így úszoda szerte, szóval, hogy azt hiszem, azt már majdnem mindenki tudja, hogy 30 évesen elmentél úszóleckét venni, többszörös olimpiai bajnokként, azért az mondjuk elég ritkaság számba megy. Én hallottam olyan történetet, hogy egy Európa-bajnokságon ott maradtál a szakadó esélybe, és dobáltad a labdát 10-szer, 100-szor, 1000-szer, csak azért, hogy tökéletesíts azt a fajta mozdulatsort. Honnan jön ez az egész? Hát ezt néha még most is meg szoktam csinálni, hogy bemegyek a vízbe és lövöm a falat, és akkor így néha így belegondolok, hogy ezt most minek csinálom, mikor már nem is vízilabdázom, csak még oda lemegyek, mert szeretem. Úgyhogy ez talán ezért már meg is fogalmaztam, mert hogy szerettem. Szerettem nagyon, szerettem azt, hogy érzem azt, hogy valamit gyakorolok, hogy azután működik egy mérkőzésen. Szerettem azt, hogy minden szempontból szerettem volna fejlődni, akár fejben, akár fizikálisan, és kerestem az utakat folyamatosan, hogy ezt hogy tudom megoldani. Nem valami fajta állandó bizonyítási kényszer? Nem. Egyszerűen csak nem lehet megállni. Tehát ahhoz, hogy egy játékos 32, 33, 34, akár 36 évesen, mert 36 éves voltam Pekingben, valóban egyre jobb legyen, ahhoz már nem elég ugyanazt csinálni, mint amit megszoktunk 20 évesen, mert akkor azt mondták az edzők. Tehát, és nekem is most az a feladatom leginkább, hogy ezt megértessem a játékosaimmal. Hogy nem az az egyetlen mód, hogy valaki szorgalmas, hogy jobb legyen, hanem egyszerűen rengeteg időt el kell tölteni, azon gondolkozni, hogy lehetek én jobb. Mi az, amit még ehhez tehetek? Tehát akár az úszóedző, akár elmentem egy másik pszichológushoz, akár egy olyan szárazföldi edzésmódszert dolgoztam ki, amit kinevettek a társaim. Ez egy ilyen keleti harcművészet. Igen, kinevettek, de egyszerűen aztán, amikor már látták, hogy 3 éve minden nap csinálom, akkor már nem tudtak tovább nevetni, mert akkor elhitték, hogy én ebbe hiszek. Na várj, de amikor téged kinevetnek, akkor egy pillanatra serezdül meg bennem az, hogy hát Tibor, lehet, hogy most hülyét csinálok magamból, lehet, hogy nem is jó, amit teszek. Tehát mi a biztosíték arra, hogy ez az út az jó? Én tudtam, hogy jó. De honnan? Miből? Éreztem. Érezted? Igen. Saját magad számára te vagy a mindenek feletti kontroll? Tehát te vagy az, aki pontosan el tudja dönteni azt, hogy neked mi jó. Független attól, ha nem is teljesen független, de nagyrészt független, hogy mit mond a környezet? Hát van, néha vissza kell, hogy fogjanak, ebbe például nagyon jó a feleségem, hogy amikor úgy
kicsit túllendülnék már az elképzeléseimmel, akkor úgy visszafog, hogy ez gondoljam át, mert lehet, hogy sok már. Úgyhogy én hajlamos vagyok azért túlzásokba esni, és akkor ott van mellettem, az például nagyon fontos. Vagy van, hogy ő ad olyan tanácsot, ami segít egy bizonyos helyzetben. Ez nem a nagy akarásnak az eredménye? Tehát, hogy te nagyon akarod, annyira akarod, hogy az hihetetlen. Amikor nyertetek például Barcelonában, amikor már ugye szövetségi kapitánként nyertétek meg a világbajnoki aranyat, minden nyilatkozatodban legalább háromszor szerepelt az a szó, hogy hit. Tehát, hogy hinni magadban is, hinni a győzelemben. Tehát, hogy te nagyon akarod. Ez nem ebből fakad? Hát nem tudom, hogy már lehet-e máshogy. De annyira akarod, ami már szinte példátlan. Tehát más nem ment el 30 évesen 20 eckét venni. Más nem dobált annyit labdát szakadó esőbe. Ez az én utam, mindenkinek más az útja. Ezt mondtam pont az előbb, hogy ezt nem akarom például elvárni a játékosaimtól, hogy mindenkitől azt várjam el, amilyen én vagyok. Mert ez nem, ilyen én vagyok, ezt én csinálom, más meg máshogy csinálja. Nem onnan fújhat a szél, amit te időnként azért megpendítesz, hogy nem te voltál a legjobb gömbérzékkel megáldott játékos, nem neked volt a legjobb csuklód, nem te úsztál a leggyorsabban. Magyarul, hogy egy behatárolt képességű vízilabdázóból lett a világ egyik, hanem a legjobb vízilabdázója, semmi mással, mint sem a szorgalommal. Nem innen fújt a szél? Tehát, hogy te pontosan tudtad azt, hogy Kássás bizonyos dolgokban például ügyesebb, neked ezzel kellett kompenzálni. Hogy ez egy durva lecsupaszítás a dolgoknak. Én még azt sem tudtam, hogy a világon van a Kássás, amikor én elkezdtem edzeni, tehát nem hasonlítottam magam máshoz. Nekem mindig az volt a célom, hogy az adott csapatból játszom, ott a legjobb legyek. Nem volt bennem az, hogy olimpiai bajnok legyek, vagy világbajnok legyek, vagy jobb legyek XY-nál, hanem abban a csapatban szerettem volna mindig a legjobb lenni. Aztán ez utána, ahogy egyre nagyobb lettem, egyre jobban kinyílt a világ, és láttam, hogy milyen jó játékosok vannak, akár az OB1-ben, a felnőttek, akkor lettek példaképeim, akkor megpróbáltam követni őket, akkor megnéztem, hogy ők mit csinálnak, aztán láttam nemzetközi mérkőzéseket, akkor ott is lettek példaképeim, akkor eldöntöttem, hogy hát én biztos, akkor még Jugoszláviába fogok vízilabdázni, és Olaszországban biztos, hogy soha nem, aztán 13 évig Olaszországban vízilabdáztam, mert addigra, mire felnőtt lettem, már ott volt a vízilabdának a központja. Úgyhogy nem, én nem döntöttem el ezeket így előre, hanem úgy belenőttem mindenbe. És amikor ennyi célt, vagy ennyi következő megmászandó lépcsőfokot állít fel az ember saját maga számára, van olyan pillanat, vagy vannak olyan pillanatok, amikor egy picit megáll és szusszan egyet, és egyfajta jól eső elégedettségérzés urrá lesz rajta? Vagy az tulajdonképpen az csak pillanatokra szól, és rögtön keresi is a következő célt? Hát ebben nem vagyok jó. Nem tudok megállni. Tehát azt például nehezen tudom. Tehát mondjuk, mikor megnyertük Barcelonában a világbajnokságot, akkor én mondtam a csapatnak, hogy akkor most örüljenek, és legyenek boldogok, és használják ki ezt a nagy sikert, aztán bementem a szobámba, és elkezdtem gondolkozni, hogy akkor jövőre Európa-bajnokság, és akkor hogy lehetünk még jobban. Akkor ezen gondolkodtam. Igen. De ez nem bosszant téged, hogy nem tudsz örülni a pillanat mámorának, akár csak rövid ideig is? Hát bosszant, nem bosszant, ilyen vagyok. Nehéz meghazudtolni, tehát hogy én szeretnék örülni jobban, meg is teszem, de azért már mindig gondolkozom, hogy akkor most, akkor hogyan tovább. A perfekcionizmusod az csökken az idő előre haladtával, vagy pont hogy nő? Hát talán, hogyha keresem az okokat, hogy tudunk, mondjuk a hatodik hely, most miatt, legutóbb, igen, a világbajnokságban, akkor azt mondom, hogy ebből a szempontból ez jó, mert hogy akkor most ezt így betehettem ezt is a fiókba, hogy a hatodik hely, és nem azt gondolom magamról, hogy az első két évben 5-5 döntőt játszottunk, hogy ez mindig így lesz, hanem akkor most ha volt bennem félelem, hogy esetleg nem sikerül, akkor ez most itt van. Egyébként az élet minden területén ilyen vagy? Mert beszélgettem olyan sportolókkal, akik azt mondták magukról, hogy maximalisták, és egy idő után bevallották, hogy ez bizony rányomja
a bélyegét majdnem minden tevékenységükre. Nem érik be 95%-kal, csak 100%-zal, mindenben. Te kaptad magad ilyenem? Nem, nem. Én például nem vagyok olyan, mint általában az apáknak a nagy része, hogy mindig mindenben nyerni akarnak, meg a gyerekét mindig le akarja győzni, meg nem tud veszteni társasjátékba, meg tehát, hogy nem, abszolút nincs bennem ilyen. Ha veszteni kell, akkor veszteni kell, de a vereséget, vagy a kudarcot, azt így az egész folyamatnak a részének tekintem. Tehát nem, és hát nyilván ez egy hosszú karrier, amit megéltem, és hát volt részem kudarcba is, szerencsére nagyon sok sikerbe, de azért ez megtanította velem, hogy élvezzem az utat, tehát én mindig nagyon élvezem az utat. Hogy a kudarcokat is adott esetben? Te akkor is már levonható tanulságokat tudsz levonni belőle? Mindenképpen, lehet, hogy nem rögtön, de elég jellemző vagyok ahhoz, hogy nagyon sokat gondolkozzam azon, hogy mi miért történik, és nagyon jó tulajdonságom, hogy először magamba keresem mindig a hibát. És te ilyenkor minden szabad perced, ami természetesen nem a családdal töltődik, azt erre szánod? Tehát például egy kazanyi hatodik hely, után mennyi időnek kell eltennie, hogy te azt úgy elenged? Valamilyen szintig. Tehát, hogy már ne emészd magad, ne gondolkodj azon, hogy ott cserélnem kellett volna. Ejha ott azt a figurát választjuk, és nem ezt. Megmondom, hogy a budapesti Európa-bajnokság után a kazanyi VB-ig sokkal többet örülöttem, sokkal többet elemeztem, gondolkoztam, éjfélkor még a számítógép előtt ültem, és talán azt mondom, hogy sok is volt. Most azért ebből tanulva teljesen más, hogy élem meg ezt az időszakot, sokkal kevésbé aggódva. Valahogy, ahogy mondtam az előbb, ez a hatodik hely, ez levette a vállamról azt az izgalmat, hogy mi van, hogyha egyszer nem vagyunk döntőben. És ezáltal meg is nyugodtál. És megnyugodtam, igen. Igen. Van még olyan terület az életnek, amiről ilyen szenvedéllyel tudsz beszélni, és csillogó szemmel, mint mondjuk a vízilabda? Hát a családom, hogy család. Elkezdted az elején, biztos a családom másik, igen. Egyébként milyen apa vagy? Szigorú apa? Vagy az, akivel tulajdonképpen azt csinálnak a gyerekek, amit akarnak? Hát inkább akkor szigorú. Szigorú? Igen. Lefektetett elvek mentén? Igen. Tudsz mondani egy példát, hogy mondjuk mi az az elv, amiből Benedek Tibor nem enged? Hát rengeteg példa van. Nem engedem azt, hogyha egyszer mondtam valamit, akkor utána nem vagyok következetes, hogy az utána hagyjam, hogy ne úgy legyen. És nem tudnak meglágyítani? Tehát mondjuk ketten odaállnak, Mór fiad és lányod, akkor nincs olyan, hogy Benedek Tibor ellágyul és azt mondja, hát üsse kavics. Legyen nektek igazatok? De ezek kis dolgok. Tehát, hogyha azt kérem tőlük, hogy kapcsolják le a lámpát, amikor kijönnek a szobájukból, akkor minden is akkor már rájuk fog szólni. Mert hogyha ezt kérem, hogy tanulják meg, akkor nekem is következetesnek kell lenni, hogy ezt mindig megkövetelem. Tehát csak ilyenekre gondolok. És az a Benedek Tibor, akiről nagyon sokáig sok minden szólt az uszodában, az most hogy viseli azt el, hogy most kevésbé szól róla a történet, amikor a parton van, mert szerintem, de lehet, hogy ezt beveszélem magamnak, nem voltam még sem a medencébe, sem a parton, a sót mindig a játékos viszi el. Tehát őt ünneplik, ő dobja be a gólt, ő csavar egy szenzációsat. Az edző csak a hadvezér. Ilyesfajta, mis az irigység a jó szó? Nem tudom, mi a jó szó. Te érted, mire gondolok? Nincs benned? Hát azért el kell mondanom, hogy az edző nem panaszkodhat. Tehát ha siker van, akkor az edzőnek is nagyon jó dolga van. Ha kudarc van, akkor talán az edzőnek nagyobb a stressz, de ez egy nagyon-nagyon nagy egység. Tehát nincs az egyik a másik nélkül, és mindenki kivesz belőle azt, amit egy győzelemből kaphat, hogyha győzelem van. De mintha kemény Déneshez képest, te kevésbé lennél, nem tudom, az jó szó-e, annyira elöl, mint amennyire például Kemény Dénes fémjelezte azt a korszakot, amikor ő volt a szövetségi kapitány. Ez csak nekem tűnik így? Tehát te
nyilvános szereplésektől, a nyilatkozatoktól, mintha egy lépést legalábbis annyit biztosan hátrébb lépnél. Azért azt elfelejtett, hogy 97-től 2012-ig, 15 évig volt a Dénes szövetségi kapitány. Tehát most te egybenézed a Dénes szerepét, és nem emlékszel arra, hogy mondjuk 3 éves kapitánykodás után mennyit szerepelt a Dénes. Úgyhogy ez egy kicsit csalóka szerintem. Kemény Dénes, ez idő szerint ki neked, vagy ki a te életedben? Ő egy barátod, a főnököd, a mentorod, a mestered, egy kollégád, egy haverod. Mi a pontos megnevezés? Ez idő szerint ez a leosztás, ez az, hogy ő ugye a szövetség elnöke, te pedig a szövetség kapitánya, vagy ráadásul az utódja. Ez milyen természetrajzú kapcsolat? Egy jó viszony, amiben vagyunk. Látszik, hogy azért egy 20 éves kapcsolat már, 97 óta dolgozunk együtt. Nagyon sokat adtunk egymásnak, szerintem mind a ketten. Sokat is kaptunk egymástól. Én, amit a legjobban köszönhetek Dénesnek, az a bizalom, amit azokban a helyzetekben kaptam tőle, amikor nehéz helyzetben voltam. Valahol mindig a főnököm volt, akár játékosként, mint edző, akár másodedzőként, mint szövetségi kapitány, akár most, mint szövetségi elnök, de elég jól el tudjuk választani ezeket a pozíciókat. Tehát más a viszonyuk, mint mondjuk egy edző játékos között, vagy egy edző másodedző között. Én nagyon elismerem az ő munkáját, amit tett ezért a csapatért 15 évig, most pedig én nekem egy szövetségi kapitányként kell működnöm a saját gondolataimmal, tehát a viszonyunk az leginkább elnök és szövetségi kapitányi viszony. Nem tudom, mondták-e már neked, remélem aztán nem kéred ki magadnak, hogy ilyen szubjektív ítéletalkotásra vettem ennek, de most hallgattalak téged, nagyon megtanultál nyilatkozni. Én emlékszem például a 2000-es évek elején, akkor még közel sem voltál ilyen slágfertig. Most így hallgattalak Dénesről, és nagyon diplomatikusan és szépen beszéltél. Ez mintha erre készültél? Minden megtanulható, igen. Mondhatom, hogy minden megtanulható, mert nálam rosszabbul senki nem beszélt nyilvánosan. Megvan még az első nyilatkozatom 1989-ben, amit egy mérkőzés után nyilatkoztam, azért azt néha bemutatom, hogy hát innen el lehet jutni ide, akkor tulajdonképpen minden lehetséges. De akkor téged mi zavart? Feszengtél? Nem, hát nem tanultam meg. Ez ugyanolyan, amikor azt mondják, hogy nem tudok focizni. Hát mitől tudnék focizni, amikor egész nyáron csak az uszodában voltam? Nem azért nem tudok focizni, mert ügyetlen vagyok, mert ezt mondják. Te is mondtad, hogy nem volt olyan jó labdaérzékem, hanem én biztos vagyok benne, hogy ha annyi időt töltettem volna a focipályán, mint más, ugyanolyan jól tudnék focizni én is. Csak én addig az uszodában voltam. Ugyanilyen a beszéd. Nem foglalkoztam vele, nem érdekelt. Azt gondoltam, hogy nekem a vízben van a dolgom. És aztán szépen, főleg szövetségkapitányként az ember rájön, hogy a beszéde, amiket mond, a kommunikáció az a legfontosabb eszköze. De ezt hogyan tanultad meg? Tehát például édesapádot hívtad segítségül, vagy egy kommunikációs trénerhez elmentél? Volt benne mind a kettő. Édesapám abban segített, hogy hogy tudok úgy kiabálni, hogy ne rekedjek be 3 perc múlva. És akkor volt, hogy gyakoroltunk, mikor otthon gyakoroltunk, igen. Egyszer azt mondtad, hogy voltak pillanatok, amikor teljesen másfelé is mehetett volna az életem. És ott a szerencsét emlegetted a mondat másik felében. Mire gondolhattál? Hú, nem tudom. Nem arra esetleg, de lehet, hogy csak én kapizsgálok rossz helyen. Azt mondják rólad, hogy amikor fiatalabb voltál, azért megvoltak a magad balhéi. Nekem? Összekeversz valakivel. Igen? Igen. Kizár? Nekem a balhéim azok mindig a vízilabda csapattal együtt voltak. Tehát nem a saját balhéim voltak, hanem amikor fiatalok voltunk, akkor elmentünk egy győztes meccs után, és akkor egy-két hülyeséget csináltunk, de nem voltam soha olyan veszélyben, hogy nekem elkallódik a pályán, vagy én egy edzésen hiányoztam életemben, mert papírgyűjtésen mentünk az őrsgyűlésen, úgyhogy semmi, soha nem térített el igazából semmi a vízilabdától. Ezek inkább ilyen középiskolai csintevések voltak, hogy felrobbantottatok egy szertárt, akkor beírtatok az ellenőrzőbe dolgokat. Itt ez mind kiismerült? Abszolút kimerült. Ráadásul az osztályból 21-ből 14-en vízilabdászok voltunk. Rákóczi sportosztályba jártunk.
és hát ott nem voltunk jó gyerekek, edzésről mentünk, egy csapatba játszottunk, tehát hogyha mondjuk edzésről elkéstünk, akkor 14-jel kevesebb volt az osztályba. Úgyhogy ennyibe merült ki igazából. Te a vízilabdázókhoz tapadó toposzokból, mondjuk az, hogy csibészek, vagányok, szeretik a lányokat, ebből te, most már imád családapa vagy, de a korábbi korszakodról beszélek, ebből te mennyit tudhattál, vagy tudhatsz magadénak? Én sem ennyit. Sem ennyit? Nem. Hát ezekről már nem beszélünk. Régi dolgok. Régi dolgok. Azt pedig ne firtassuk. Zárásként egy merénylettel készültem, de valószínű, hogy sejtem, hogy mi lesz erre a válaszod. Állítólag, és a Hippolyta lakájról beszéltünk, a Bőg a tehén nevezetű dalt, amit ugye azt hiszem édesapád énekelt a színpadon, a Hippolyta lakájban, te időnként elő is adod. Én nem kívánom azt, hogy nem tekintélytisztelettel szeretném zárni, vagy tekintélytisztelettel, tekintélyrombolással zárnám ezt a műsort, de két sort nem adsz elő belőle? Mert állítólag te ezt időközönként megmutatod. Egyetlen egyszer adtam elő. Akkor ez már legenda. Igen, volt még nagyon régen egy autóverseny, egy kétnapos autóverseny, és az első nap végén a versenyzők összegyűltek egy díszterembe, és kitalálta a szervezőbizottság, hogy akkor mindenki adjon elő valamit. És akkor én felálltam, és kimentem a dobogon, és elénekeltem a Bőg a tehén, mert nincs kalap a fején című dalt. Óriási siker volt. Siker volt? Tehát megtapsolt? Szerintem nagyon. Így figurát is belevittél, vagy tulajdonképpen énekelted, ahogy tehetséged alapján kell? Énekeltem, ahogy kell. Ahogy láttam a Hippolytban. Most nem fogsz idézni belőle, akár csak két sort is. Nem, sejtettem. Köszönöm, hogy láttunk, és minden jót kívánok. Köszönöm szépen. Ez volt Benedek Tibor arcképe. Folytassuk legközelebb is. Mi itt leszünk. Tartsanak velünk akkor is. Minden jót kívánok.